Szépen jár a motorunk. De finomítben melegszik, ugye? Felemelem az autót. Kicsit felfutnak a kerekek. De röpög, látjátok. Ürebünkön kiszól majd a motor. Folytógázok keletkeznek, azt ne lépjük be, mert kemény. A leállítása ennyiből áll. Ez a kipufog belenyomva, leállítja a motort. Nem tudom. És leállt a motor. Semmi gond. Ez azért van. Hú. Na, szépen kidomosunk, kiszól a motor. Jár a motor, ugye? Következő videóban megmutattam, hogy mennyit tud az autó. Picikét.